Most így végigmegyünk a sor mellett, és utána visszajövünk gyalog. Fogunk keresni egy helyet, igen. Igen, ott egy Jeep Trabant. Ott is egy Jeep Trabant. Igen. Minden. Ó, és itt egy nagyon régi Trabant. Ott jön. Mindjárt megállunk, Marci. Csak visszaértél. Igen. Itt teszünk egy fél órát, biztos vagyok. Most végig sétálunk mindjárt. Egy bácsival beszéltem, igen. Itt jön még egy Cabrio Trabant. Tadam! Ott egy kabráltam. És megfordul nekünk. Fordulnak. Gyere! Ja? Bocs! Na, figyelj, Marcika!